2009. október 22-én a videótár beszámolhatott arról, hogy a Napsugár bölcsőde szerkezeti felújításon esett át. Mindazt akkor a bölcsőde igazgatója, Krekács Andrea az átadó napján elmondta, ez a fejlesztés sajnos nem befolyásolja a férőhelyek számát, ami akkor körülbelül 35 fő lehetett. Nem férőhelybővítés volt, hanem az összes nyilászárót kicserélték műanyag nyilászárókra, leverték a vakolatot, festettek, mázolták az ajtókat, a fűtést korszerűsítették, most központi fűtésünk van, a konvektoros fűtés helyett lámpákat cseréltek korszerűre, energiatakarékosra, álmennyezetet csináltak. Pécélváros önkormányzata 2009. decemberében pályázatot nyújtott be a Nemzeti Fejlesztési Ügynökség által meghirdetett szociális alapszolgáltatások és gyermekjóléti alapellátások infrastrukturális fejlesztése című Európai Uniós pályázati kiírására. Önkormányzatunk 79.677.306 forint visszanemtérítendő támogatásban részesült. A projekt teljes költségvetése 88.530.340 forint volt, a támogatási intenzitása pedig 90%. Szőlősi Ferenc, Pécélváros polgármestere 2011. február 16-i sajtótájékoztatón beszámolt arról, hogy a Napsugár bölcsőde jelenlegi fejlesztésének kimondottan a férőhely növelése volt az elsődleges szempontja. A projekt keretében a pécéli Napsugár bölcsőde kapacitása 57%-kal bővül. A gyermek napközbeni ellátását szolgáló bölcsődei férőhelyek 35-ről 55-re való bővítése és bölcsődei szolgáltatások fejlesztése valósult meg. A meglévő bölcsőde épületének bővítésén túl projektarányos akadálymentesítés is megvalósul az intézményben. A beruházás 5 új munkahelyet hoz létre, és számos beszállítónak ad munkát, ezáltal is hozzájárulva a régió gazdasági fejlődéséhez. A meglévő épület alapterülete 346 négyzetméter, mely a fejlesztés után 662 négyzetméterre bővül, amelyhez még 216 négyzetméter járda és terasz fejlesztés is csatlakozik. A projekt előkészítése 2.025.000 forintba került. Az építési munkára a tervezett költség összesen 66.600.000 forint. A közbeszerzési eljárásban a kivitelező összesen 114.124.770 forint összegért vállalta el a munkát, az AKL Építő Kft. És hogyha arányában nézzük ugye a 114 milliós beruházást és a 20 gyerek elhelyezését, azért viszonylag könnyű kiszámolni, hogy egy férőhely az milyen költséget jelent a városnak. A beruházásnak a kivitelezője 2011. március 30-ára ígérte a munkálatok befejezését. A projekt teljes befejezése elszámolásokkal együtt 2011. június 30-ára várható. Pécélváros polgármestere a sajtótájékoztatón egy nagyon érdekes dologra hívta fel a figyelmet. Gyakorlatilag Pécélvárosában a mostani ismereteim szerint 4217 18 év alatti gyermek van, hát ezek arányosan ugye eloszlanak a bölcsődék között, bölcsőde, óvoda és az iskolák között. Ami még nagyon fontos szempont Pécélen, hogy nagyon sokan elhordják innen a gyerekeket. Tehát Budapesten vállalnak állást, találnak bölcsődét ezen a munkáikhoz közeli helyszíneken. Ez több okból is problémát jelent a városnak. Egyrészt azért, mert nem jelentkeznek be ide, tehát az állami támogatás mértéke minden egyes be nem jelentett személlyel csökken. Ugyanakkor a város egyéb feladatai azok pedig folyamatosan nőnek a beköltözésekkel egyenes arányban. Átépítés alatt a bölcsődei csoport a Szemereper Általános Iskolába kapott helyet. Áprilisban várható, hogy a gyerekek visszaköltözhetnek a felújított intézménybe. Ekkor még csak várhatóan az épületen belüli munkálatokkal végez a kivitelező. A KVH Kft. A tereprendezés és a kinti játszótér elemeit pár héttel később helyezi el a végleges helyükre.